Sziasztok! Én Lufi vagyok, és aki nem ismerne, én a Levente Fun Gaming vagyok, a régi csatornáról. Ugye mondtam, bocsánat az autózajért, ugye mondtam a régi csatornán, hogy rendeltem egy kameraállványt, ami nem fér bele az. És itt ez a kamera fog minket segíteni, remélem jó lesz, és aki nem ismerne, keressen fel a régi YouTube csatornámon, Levente Fun Gaming, Fun Gaming, leírom a leírásba. Na, nézzük is ezt a kameraállványt. Szerintem ez egy egész jó kameraállványnak tűnik, lehet nyitni, megnyitni, rúgni. Szerintem ez rohadt jó cucc. És most szerintem meg is próbálom, hogy fölraklak titeket. De szerintem egy időbe telik, amire fölcsavarom, mert ez ilyen menetes. És ugye, mint már mondtam, hogy a régi csatornán nem olyan sok videó lesz, de azért lesz ott is. Látszok? Na, ez az a kameraállvány. Remélem tetszik ez a minőség nektek. Írjátok kommentba, iratkozzatok fel rám, jöjjön az a 20 ember, vagy 17, vagy akármennyi, nem tudom már. Ezzel a kameraállványon biztos lesz room tour. Úgyhogy szerintem is búcsúzom. Be is szedem a kamerát, és akkor el is búcsúznák, hogyha le tudom szedni a kamerát. Na, hát én Levi voltam, itt volt a kameraállvány. Sziasztok!